Sziasztok! Előfordult már veletek is, hogy megvettétek a legdrágább, leggyönyörűbb hortenziát a kertészetben, gondosan elültettétek, de pár hét múlva már csak szomorúan kókadozott, majd teljesen elpusztult. Nem vagytok vele egyedül. Ma lerántjuk a leplet a tavaszi hortenzia ültetés igazi titkairól. Sokan azt hiszik, hogy elég ásni egy lyukat a földbe, beletenni a növényt, és kész. De mi lenne, ha azt mondanám, hogy a sikeres eredés titka valami egészen apró, szinte láthatatlan trükkökön múlik? Ebben a videóban megmutatom azt az egyszerű, de betonbiztos módszert, amivel garantálhatjátok, hogy a hortenziátok ne csak túlélje a költözést, de idén-nyáron hatalmas, színpompás virággömbökkel hálálja meg a gondoskodást. Kíváncsi vagyok a ti véleményetekre is, szerintetek melyik a legnehezebben gondozható kerti növény? Írjátok meg lent a kommentekben, nagyon érdekel, mik a tapasztalataitok. Vágjunk is bele! Mielőtt bepiszkolnánk a kezünket a földdel, tegyünk egy gyors lépést hátra. A hortenzia Ázsiából és Amerikából származik, és évszázadok óta a kertek igazi királynőjeként tartják számon. Elképesztő népszerűségét azoknak a hatalmas virágzatoknak köszönheti, amelyek hetekig, sőt hónapokig díszítik az udvart. A tavasz az egyik legideálisabb időszak az ültetésre, hiszen ilyenkor a természet amúgy is az ébredésre és a növekedésre fókuszál. Ugyanakkor ez a legveszélyesebb időszak is, ilyenkor léphet fel az úgynevezett ültetési sokk. Ez az az állapot, amikor a biztonságos, tápanyagdús bolti cserépből hirtelen kikerül a növény a változékony kerti környezetbe. Ha ezt az átmenetet nem segítjük megfelelően, a növény minden energiáját a túlélésre fordítja, ahelyett, hogy gyökereket növesztene. És pontosan ezt fogjuk ma elkerülni. Kezdjük rögtön az időzítéssel, mert itt csúszik el a legtöbb kezdőkertész. Vajon mikor van a tökéletes pillanat a tavaszi ültetésre? Sokszor hallom azt a tévhitet, hogy amint elolvad a hó és kisüt a legelső tavaszi nap, azonnal rohanni kell a kertészetbe és mehet is a növény a földbe. De ez egy hatalmas hiba. A hortenzia rendkívül érzékeny a talaj hőmérsékletére. Nem a levegő, hanem a föld hőmérséklete a döntő. Képzeljétek el úgy, mintha egy fagyos ágyba kellene befeküdnötök. Ugye milyen kellemetlen? A növény gyökerei is pontosan így éreznek. Hiába van napközben 15 fok, ha a talaj még jéghideg, a gyökerek sokkot kapnak és a növekedés azonnal leáll. A tökéletes időpont valójában április közepe vagy vége, amikor az éjszakai fagyok veszélye már teljesen elmúlt, és a föld már kellemesen átmelegedett. Egy egyszerű trükk. Dugjátok le az ujjatokat a földbe körülbelül 10 cm mélyen. Ha kellemetlenül hidegnek érzitek, akkor a hortenzia számára is az. Várjatok még egy kicsit, legyetek türelmesek, mert ez a pár hét várakozás szó szerint életet menthet a csodás növényetek számára. Térjünk rá a helyszín kiválasztására, ami legalább ennyire kritikus lépés. Hová is ültessük ezt a csodás cserjét? Létezik egy nagyon elterjedt mítosz, miszerint a hortenzia a legsötétebb árnyékot szereti, és a kert legeldugottabb, legfénytelenebb sarkában fog a legjobban virágozni. Nos, le kell lepleznem ezt a tévhitet. Bár igaz, hogy a tűző, perzselő délutáni napot nem bírja, a teljes árnyékban egyszerűen nem fog virágot hozni. Csak zöld leveleket fog növeszteni, ti pedig hiába várjátok a hatalmas, színes gömböket. A tökéletes helyszín a félárnyék. Mit is jelent ez a gyakorlatban? Olyan helyet keressetek a kertben, ahol a növény a reggeli vagy a kora délelőtti órákban kap egy kis lágy napsütést, de a legforróbb déli és délutáni órákban már egy fa lombja vagy egy épület árnyékot vet rá. Képzeljetek el egy embert, aki imád napozni, de csak a kora reggeli órákban, utána pedig bemenekül a hűsítő napernyő alá. Pontosan ilyen a hortenzia is. Ha túl sok napot kap, a levelei szabályosan megégnek, a széleik megbarnulnak és összeszáradnak. Ha pedig túl keveset, akkor egy gyenge cserjét kaptok. Most pedig ássunk egy kicsit mélyebbre, szó szerint, és beszéljünk a talajról. Ez a téma sokkal izgalmasabb, mint elsőre hangzik. Sokan azt gondolják, hogy elég egy sima, általános virágföld a szupermarketből, belevágják a növényt a gödörbe, és kész is. Ez a legbiztosabb recept a kudarchoz. A hortenzia ugyanis egy igazi talajínyenc. Kifejezetten a savanyú, laza és tápanyagban gazdag közeget imádja. Ha a kertetek talaja meszes vagy agyagos, a növény szenvedni fog, a levelei elsárgulnak és szép lassan elpusztul. De ne aggódjatok, van megoldás.
Az ültetés előtt feltétlenül keverjetek a kerti földhöz savanyú tőzeget, vagy kifejezetten rododendronok és hortenziák számára kifejlesztett virágföldet. Érdemes belegondolni abba is, hogy a talaj kémhatása, vagyis a végső érték még a virágok színét is megváltoztathatja. Gondoltátok volna, hogy ugyanaz a növény savanyú talajban kék, míg lúgosabb talajban rózsaszín virágokat hoz? Ez egy igazi kerti varázslat. Szóval ne spóroljatok az előkészületekkel. Szánjatok időt a megfelelő talajkeverék összeállítására. Jöhet maga a fizikai munka, a gödör kiásása. És itt jön egy nagyon fontos kérdés. Mekkora is legyen az a bizonyos ültető gödör? A leggyakoribb baki, amit látok, hogy a kertészkedők éppen csak egy akkora lyukat kaparnak a földbe, amibe a műanyag cserép mérete éppen hogy belefér. Aztán belepréselik a növényt és várják a csodát. Képzeljétek el, mintha nektek kellene egy szűk, kényelmetlen cipőben lefutnotok egy maratont. Pontosan így érzik magukat a hortenzia gyökerei egy túl kicsi gödörben. Amikor a gyenge, új gyökerek elindulnának a növekedésben, beleütköznek a gödör kemény falába, és nem tudnak tovább fejlődni. Az aranyszabály az, hogy az ültető gödör legyen legalább 2-szer, de inkább 3-szor olyan széles, mint a cserép, amiben a növényt megvásároltátok. A mélysége nagyjából egyezzen meg a cserép magasságával, de a szélességénél ne fukarkodjatok a helyjel. Ezt a hatalmas teret töltsétek fel az előbb említett laza, savanyú, tápanyagdús földkeverékkel. Így a fiatal gyökerek egy puha, befogadó közegben tudnak elindulni a friss földben. És ha már a gyökereknél tartunk, elérkeztünk egy olyan lépéshez, amit 10-ből 9 ember kihagy, pedig ezen múlhat minden. Kivettétek a hortenziát a cserépből. Mit láttok? A legtöbb esetben egy sűrű, összegubancolódott, a cserép formáját tökéletesen felvevő gyökértömeget. Sokan egyenesen rettegnek attól, hogy ehhez hozzányúljanak. Azt hiszik, ha egy picit is megsértik a gyökereket, a növény azonnal elpusztul. Ezért óvatosan egyben beteszik a földbe. Ez egy óriási tévedés. Ha ezt a tömör gyökérlabdát így hagyjátok, a gyökerek továbbra is csak körbe fognak nőni, ahogy a cserépben tették, és soha nem fognak kitörni a környező talajba. Ezt hívják cserépeffektusnak. A megoldás az, hogy legyetek bátran határozottak. Az ujjaitokkal óvatosan, de határozottan lazítsátok fel a gyökérlabda szélét. Húzzátok szét egy picit a gyökereket, bontsátok ki az alját. Ha nagyon össze van sűrűsödve, akár egy tiszta metsző ollóval is ejthettek rajta néhány apró sekélyvágást. Ezzel a kis beavatkozással arra kényszerítitek a növényt, hogy új gyökereket növesszen. A következő kritikus pont az ültetés mélysége. Vajon milyen mélyre kell tenni a növényt a gödörben? Létezik egy olyan ösztönös gondolat, hogy ha jó mélyre ássuk a cserjét, akkor biztosan stabilabban fog állni. Jobban védve lesz a széltől és a kiszáradástól. Sajnos ez a logika a hortenziák esetében egyenes út a növény lassú halálához. Ha túl mélyre ültetitek, a szár alsó része, amely eddig a levegőn volt, most a nedves föld alá kerül. Ennek az lesz a következménye, hogy a szár elkezd rohadni, a növény pedig nem jut elegendő oxigénhez a gyökérnyaknál. Ez a fulladás tipikus esete. Az egyetlen helyes módszer a következő. A növény földjének teteje milliméterre pontosan ugyanabban a magasságban legyen, mint ahogy a műanyag cserépben volt. Se 1 centivel feljebb, se 1 centivel lejjebb. Amikor beleteszitek a gödörbe, fektessetek egy ásónyelet a gödör peremére keresztben. Ez egy tökéletes szintezőként fog működni. Ha a növény földlabdájának teteje hozzáér az ásónyeléhez, akkor megtaláltátok a tökéletes magasságot és mélységet. Miután a növény bekerült a földbe, és visszatemetétek a laza talajt, van egy lépés, amit sosem szabad kihagyni. Ez pedig a talajtakarás, vagy más néven mulcsozás. Sokan úgy gondolják, hogy a fenyőkéreg elszórása a növények körül csak egyfajta esztétikai hóbort, amolyan kerti dekoráció. Pedig a hortenzia esetében ez a túlélés egyik fő záloga. Gondoljatok vissza arra, amit a savanyú talajról beszéltünk. A mulcsozáshoz a legjobb választás a savanyú kémhatású fenyőkéreg, ami bomlása során folyamatosan savanyítja a talajt, pontosan úgy, ahogy a hortenzia szereti. De ez még mind semmi. A hortenzia egy elképesztően vízigényes növény. A tavaszi és nyári melegben a nedvesség pillanatok alatt elpárologhat a csupasz földről. Egy vastag, körülbelül 5 vagy akár 7 cm-es mulcsréteg viszont úgy működik, mint egy hőszigetelő takaró.
Megakadályozza a víz elpárolgását, így a gyökerek mindig kellemes, nedves és hűvös közegben maradhatnak. Ezen kívül a gyomokat is távol tartja. Szórjatok hát bőségesen fenyőkérget a tő köré az ültetés után. Végül elérkeztünk a legutolsó és egyben legfontosabb mozzanathoz. Beszéljünk az első nagy öntözésről. Azt hihetnétek, hogy meglocsolni egy növényt a világ legegyszerűbb dolga. Csak ráöntünk egy kis vizet, és már mehetünk is pihenni. De az ültetés utáni első öntözésnek egészen más szabályai vannak. Ezt a folyamatot nem locsolásnak, hanem beiszapolásnak hívjuk. Miért van erre feltétlenül szükség? Amikor visszalapátoltátok a földet a gödörbe, akármilyen ügyesek is voltatok, rengeteg apró légbuborék maradt a gyökerek és a talajrészecskék között. Ha ezek a légzsákok ott maradnak, a gyökerek azon a ponton nem érintkeznek a nedves földdel, és egyszerűen kiszáradnak a föld felszín alatt. Az azonnali, rendkívül bőséges öntözés célja, hogy a víz súlya és nyomása kimossa ezeket a levegőbuborékokat, és a földet tökéletesen rátapassza a legapróbb hajszálgyökerekre is. Készítsetek egy kis tányért vagy peremet a földből a növény köré, és töltsétek fel színültig vízzel. Akár 10 vagy 15 liter vizet is nyugodtan ráönthettek egyetlen újonnan elültetett tőre. És íme a legfontosabb dolog, amire ma rájöttünk. A hatalmas, csodálatos hortenziák titka nem valami varázslatos, méregdrága tápoldatban rejlik. A titok az, ahogyan a gyökerekkel és a talajjal bánunk a legelső napon. Ha türelmesen megvárjátok a megfelelő talajhőmérsékletet, ha fellazítjátok azt a makacs gyökérlabdát, és ha kétszer akkorára ássátok a gödröt, mint amennyire logikusnak tűnik, akkor a növényetek nem csak túléli a tavaszt, hanem valósággal fel fog robbanni a növekedéstől. Ezzel a módszerrel megszüntetitek az ültetési sokkot, és egy életre megalapozzátok a növény egészségét. Remélem hasznosnak találtátok ezeket a tippeket, és idén tavasszal már magabiztosan indultok neki a kertészkedésnek. Nagyon köszönöm, hogy velem tartottatok ebben a videóban. Ha tetszett és tanultatok valami újat, kérlek iratkozzatok fel a csatornára, és nyomjatok egy lájkot. És ne felejtsétek el megírni kommentben, nektek mi volt eddig a legnagyobb kertészeti baklövésetek, amiből a legtöbbet tanultatok. Várom a történeteket, találkozunk a következő videóban.